Idősek Hónapja alkalmából szervezett rendezvénysorozat szeptember 30-án pénteken egy vacsorával kezdte meg októberi programjait a gimnázium éttermében. Hídvégi József beszédében köszönetét fejezte ki a felnövekvő nemzedék nevében. Az ízletes vacsorához és a jó hangulathoz Csepen Gábor szolgáltatta a muzsikát. Tisztelettel és szeretettel köszönöm Önöket a holnapi Idősek Napja előestéjét. Azért is tettük a mai estére ezt az elsőjére tervezett vacsorát, mert holnap tele leszünk programokkal, és lesz egy tök jó napunk, ahol mindenkit nagyon sok szeretettel várunk. A programokat ott fogják megkapni, azonban a konyha terheltsége miatt a vacsorát csak a mai napra tudtuk. Reméljük, hogy ez legalábbis azt látom, hogy ez nagyon nagy gondot nem okozott. A mai estét is úgy kezdenénk, hogy egy finom vacsorával, és utána pedig ameddig bírják, ropják a táncot, hiszen most következik az Idősek Hónapja alkalmával a megfiatalodás hónapja. És azt látom, hogy mindenki jó egészségben, vidámmal, a mosolyát soha nem hagyva el jött el mai estére. És engedjék meg, hogy azért egy Sütő András idézetet olvassa fel önöknek. A önmagát becsüli meg minden nemzedék azáltal, hogy tudomásul veszi, a világ nem vele kezdődött. Önök építették számukra ezt a jelent, amelyben a mi generációnk egy újabb nemzedék jövőjét alapozhatja meg. Hogy tetszik érezni magát itt a vacsorán? Szépen jól. Hogy ízlett a vacsora? Nagyon finom volt. Köszönöm szépen, finom volt minden. Többi programra a hónapban eljönnek? Igen. Október az év egyik legszebb, legszínesebb hónapja, az Idősek Hónapja. Az ENSZ 91-ben nyilvánította a hónap első napját az Idősek Világnapjává. Ebben a hónapban a figyelem jobban rájuk irányul, igyekszünk megköszönni, amit értünk, az utókorért tettek. Hogy érzit magát a vacsorán? Én mindig nagyon jól érzem magam, és köszönet az önkormányzatnak, hogy ennyi anyagi támogatást ad az idős helybeli nyugdíjasoknak. És hát amint tudom, a Tök Fesztivál is nekik lesz köszönhető, úgyhogy lenne mit megköszönni a hajókázás, nem beszélve arról, hogy még anyagi támogatást is kapnak a klubok, az egyesületek, most például október 4-én kirándulunk, ezt is az önkormányzatnak köszönhetjük. Én nagyon szeretem Fonyódot, szeretem a kis, én vagyok a klubvezetője a kis Naplementé klubnak, ugye. Összességben én itt nagyon jól érzem magam, és tényleg nagyon figyelnek az idős korosztályra, úgyhogy én csak a papság és a magam nevében is csak köszönni, ismét köszönni és köszönni tudom ezeket a gyönyörű rendezvényeket. A programok a szombati Tök Jó Napon folytatódtak. Nem csak októberben zajlanak majd az idősek tiszteletére szervezett rendezvények, hanem novemberbe átnyúló rendezvénysorozat színes programkavalkádjából válogathat minden kedves érdeklődő az Idősek Hónapja alkalmából szervezett programok közül. Október 1-én szombaton térzenével nyitotta meg kapuit a Fonyódi Tök Jó Nap.
A hangulat megalapozásáért a Fonyódi Önkéntes Tűzoltó Zenekar volt a felelős, miközben javában zajlott a tökök kifaragása, s már a kora délelőtti órákban is meg lehetett kóstolnia meg annyi tökös finomságot. A piac téren óriási sürgés, forgás és érdeklődés övezte a rendezvényt. A bejáratnál hangulatos dekoráció jelezte, hogy beljebb bizony a tököké a főszerep. Harmadik alkalommal rendezzük meg, ez egy városi rendezvény, Fonyód város önkormányzata támogatásával, de a Fonyódi Kulturális Intézmények szervezésében, illetve hát sok más mindenki szervezésében is, ugyanis ez egy olyan összefogás eredménye ez a mai nap, amiben nagyon sok civil szervezet, vállalkozás és hát sok egyéni hozzájárulás is van. Úgyhogy én azt gondolom, hogy az első kettő fesztivál, vagy az eddigi fesztiválokat követően ez egy különleges, több dolog miatt is. Egyrészt a helyszín, ugyanaz persze, mert a piac téren vagyunk, de körülbelül háromszor akkora helyünk van most, mint eddig volt, ugyanis úgy éreztük, hogy már kezdi kinőni magát ez a rendezvény sátorba szűken minden, úgyhogy most az egész parkoló részt körbe raktuk. És az egyik oldalon csupa a gasztró dolog van, a másik felé rengeteg gyerekjáték, kézműves foglalkozás, középen a színpadon 10 órától egészen este 6-ig folyamatosan programok, amelyeket igyekeztünk úgy összeállítani, hogy minden korosztály számára élvezhető legyen. Ugye a Tűzoltó Zenekar indított egy ilyen beharangozó térzenével, hogy gyűjjetek emberek, mert itt lesz valami érdekes. Bizony gyűltek is az emberek, a rendezvény területe megtelt az érdeklődőkkel. Sokakat vonzottak a zenés előadások és az incsiklandó illatok. A tökfaragó versenyre a regisztráció folyamatosan zajlott, és egyre csak gyűltek az elkészült remek művek. A Tűzoltó Zenekart követően beszédet mondott Hídvégi József és Móling József Attila országgyűlési képviselő. Jó hangulatot és jó szórakozást kívánva minden korosztálynak, emlékeztetve a jelenlévőket az aznapi idősek világnapjára és az idősek hónapjára, az irántuk kifejezett tiszteletadás fontosságára. Most éppen egy gyerekprogram van, egy vásári komédia, Portéka színpad előadásában, de a továbbiakban is néptáncműsor, Marcellból hívtunk egy bajtársi dalárdát, akik bordalokat énekelnek, azt követően pedig az időseknek próbálunk kedvezni leginkább, illetve hát nyilván mindenki másnak is, aki az operettet szereti, Kaposvárról a Megarox Egyesület jön hozzánk. Az időseket azért említem külön, mert ugye ma van az idősek világnapja is, és szokás szerint nekik is adunk programot. Tegnap már egy vacsorával ünnepeltük ugye őket a gimnáziumban, de az ehhez kapcsolódó hát, kulturális élményt azt itt kaphatják meg ők is. Elsősorban meg a Roxra. Aztán most nézzük a következőket. Megkóstolták itt a tökös finomságokat? Ó, köszönöm, nem szeretem. Nem? A hölgy? Én sem. Nem kóstoltuk meg. Igen, ez mindenképpen, de még lehet, hogy megkóstolom, úgyhogy fűzöm a férjemet. Mi után? Az operettre jöttük, de már délelőtt is itt voltunk, vásárolunk. Minden finom volt, nagyon minden. És mi lett a legjobban? Minden jó. A sültős volt a legjobb? A sültős volt a legjobb. Tökök is jók voltak, a palacsinták, minden finom, a sütemények. Fonyódi betyárok néptánc bemutatójára szinte már megtelt az asztal a különféle fajtájú tökökből faragott, szebbnél szebb műalkotással. Családi, egyéni és csoportos kategóriákban mérethették meg magukat az alkotók. Mi készül itt a tökből? Mit faragsz? Hát egy smiley, ember smiley
hát, hogy ember smiley, de hát úgy gondoltam, hogy smiley, de mégis több. Igen. És idén vagyunk másodszor itt. És milyen reményekkel indulsz itt a versenyen? Hát, hogy tulajdonképpen nem is verseny miatt, hanem csak tavaly csináltam, és nagyon megtetszett. És hogy érzed magad itt a rendezvényen? Jól érzem magam. És amikor apa segített, akkor tulajdonképpen ott innen néztem ezt az előadást. Mi készül itt a tökből? Hát egy várom akar lenni, vagy egy régi vár. Hányadik alkalommal veszel részt itt? Harmadik. És milyen reményekkel indulsz a versenyen? Remélem jó lesz. Van valami program, amit megnéztek, vártok? Én a Lott koncertet. Fia, mi készül itt a tökből? Csontváz, három foga van, és kör alakú foga. Milyen reményekkel indulsz itt a versenyen? Hát remélem, hogy itt az első alkalommal győzni fogok, de nem valószínű. A fellépők sorát a marcali Bajtási Dalárda folytatta. Együttesük 17 főből áll, összetartó baráti közösséget alkotva. Az évek során hangszeres kísérettel, citerával és harmonikával is kiegészült a dalok előadása. Betyár, bor, valamint népdalokkal szórakoztatták a közönséget. Őket operett előadás követte a Megarox társulat jóvoltából. Volt szeretőm, de már nincsen, faképnél vagyok. Maradlom bármi csinálj, lumpolok nagyot. Száz kocsmába bemegyek, száz ice bor lenyelem. Meggyújtatok száz szál gyertyát, annyi szem. Úgy siratom azt a gonosz üdvendem. Jaj, jaj, jaj. Csak kivirág, nos virradatik, az még a szemem bűnös hajnalodik, minden feledem a csapamán, gyere húzd csak a megmutat. A színpadon az Eraklin Táncklub bemutatója következett. A klub apraja nagyja ismét megmutatta a tehetségét, aki tudott, a helyszínen is elleshetett pár lépést tőlük, de folyamatosan várják az érdeklődőket, tanulni vágyókat. A faragványokat 14 óráig kellett befejezni a résztvevőknek. Ekkorra már a tökös finomságok is fogyóban voltak, aki nem érkezett időben a piac térre, annak bizony nem jutott a nem mindennapi alapanyagból készült finomságokból. Milyen ételeket fogyaszthattak azok, akik ide kilátogattak? Nagyon sok, tehát a gasztronómiai élmény is nagyobb az idén. Konyha Kft. Kint van, ugyanígy, ahogy az előző években is egyébként. Töklevest főznek, tökös pitét fognak adni, ez mind ingyenes egyébként. Illetve kint van a Mozgáskorlátozottak Egyesülete, tökös palacsintával, tökös lecsót készítenek. Az idén van egy olyan különleges gasztrosónk is, Madarász Ildikóval, aki hát föl nem tudom sorolni, hogy hányféle különlegességgel készült, de valahogy a tök minden. Egyikben benne van, illetve kijött az alapszolgáltatási központ, a turisztika egyesület, a kulturális intézményekkel közösen, az adományért cserébe, a fonyódi gyerekprogramok megrendezéséért gyűjtjük az adományokat, ott persze hús is van azért a tökön kívül, meg hát kürtös kalács van, különleges is egyébként, ami nem csak édes, most már én az előbb kóstoltam pont ilyen sonkás, csili is, nem tudom, szóval ilyen nagyon különleges dolgok. Lehetnek itt részesei. Nagyon sok olyan kísérő program van még, ami nem volt eddig, vagy másként volt eddig, tehát itt a gyerekek rengeteg fajátékot kipróbálhatnak, például ami különleges, versenyezhetnek kis autókkal, meg ilyen kis póni, vagy kis lovat utánzó kis járgányokkal, illetve hát árusaink is vannak természetesen, különleges filctollak, nagyon sok minden, lufik, csecsebecse, rengeteg minden. Együtt érkeztek? Együtt, igen. Melyik programra? Hát a Lord. A Várovágtól. Igen. Sikerült itt a tökös finomságokat megkóstolni esetleg? Folyamatban van. Folyamatban? Ott? Még nem kóstoltuk végig, úgyhogy... Van
van-e valami kedvenc tökös? Hát én a sültököt szeretem nagyon. Hát hasonló. Mert szerettük volna megnézni, hogy már régen voltunk itt. Honnan értesültek itt a harmadik tökjönapunkról? Honnan értesültünk? A fiam itt kürtös kalácsozik, és őt is jöttünk megnézni. Ő mondta, hogy lesznek itt ilyen különféle programok, minden, és akkor... Tökös finomságokat megkóstolták? Még nem. Az eredmény hirdetés előtt a kisebbek ügyességi játékban mérethették meg magukat, kürtös kalácsért és csokiért folyt a küzdelem. Tömött sorokban egymást lögdösödve igyekeztek sorra kerülni, hogy mindenki kaphasson a jutalomból. Ez idő alatt a zsűri eldönthette, hogy melyik alkotás nyeri meg a 2016-os Tök jó nap faragó versenyét. Egyéniben Bordani, családi kategóriában a Kolics család, csoportos kategóriában pedig a Fonyót konyha munkatársai vihették el a fődíjat. A fellépők sorát a várva várt Lord zárta a színpadon. Hölgyeim és uraim, 2016-ban is színpadon az idén 44 éves Lord zenekar. A harmadik Tök jó nap rendkívül jó hangulatban telt, és csodálatos nyárvégi idő is társult a programokhoz. Minden korosztálynak kedveztek a szervezők, és aki kilátogatott, remek gasztronómiai és kulturális élményekkel gazdagodhatott. Jövőre októberben folytatódnak a hagyományok, aki versenybe száll a Tök faragó versenyen, már most megkezdheti az ötletelést, felkészülést. Köszöntöm a Fonyó Televízió nézőit a Fonyódi Protestáns templomból, ahol abból az alkalomból fogunk beszélgetni Halász Noémivel, az új református lelkésszel, hogy ő váltott a miklósi hosszú koppányt Fonyódon. Tisztelettel köszöntöm Halász Noémit, a református egyház közösség Fonyódon új lelkészét. Kérném, hogy röviden mutatkozzon be a nézőinknek. Halász Noémi vagyok, leánykori nevemben Lakatos Noémi. Ez azért is érdekes, mert... Gondolom, hogy a Lakatos névvel újabban jobban el lehet helyezkedni, ezt szoktam mondani, az ilyen roma integrációs programokra, meg egyéb dolgokra gondol. Meg abban is sok minden másolni, hogy gyorsan barnulunk. Tehát a gyerekek nagyon örülnek, hogy most itt lakhatunk a Balatonnál, és majd gyorsan barnulhatnak ők is. Én Egerben születtem, és elég kalandos utam vezetett idáig. Laktunk Bélapátfalván, utána Csepelen, Debrecenbe végeztem a református gimnáziumot, utána Pápán a teológiát. Voltam másfél évet cserediák Kolozsváron és Nagyszebenben a szász evangélikus teológián. Utána aztán végül is Pápán fejeztem be a teológiát, viszont nem kezdtem el egyből a lelkészi szolgálatot, hanem a Magyar Máltai Szeretett Szolgálatnál dolgoztam, mint szociális munkás, egy pszichoszociális szolgálatnál, szenvedélybetegekkel, hajléktalanokkal foglalkoztunk. És utána házasságot kötöttem a jelenlegi férjemmel is, és megszületett első gyermekünk. Akkor lettem segédlelkész az erdélyi gyülekezetbe Budapesten, és utána következett Kiskunmajsa. Nagyon régóta kerestem gyülekezeti lelkészi szolgálatot. Én 10 évesen kaptam meg azt az igét, ami elindított erre az útra. Nekem nagypapám református lelkész volt. Ebben biztos van egy része, ami családi hagyomány vagy családi indítatás is. Én 4 éves korom óta járok templomba. Emlékszem, amikor a nagyszüleimmel kézen fogva kimentünk az úrasztalához, és ők úrvacsorát vettek, és utána visszabattyogtunk. Jobban szerettem felnőtt istentiszteletre járni, mint gyerek istentiszteletre. És 10 évesen kaptam azt az igét, hogy nem fogynak ki az én igéim a te szádból, a te utódod szájából és a te utódod utódainak a szájából.
És akkor ezen én nagyon lelkes voltam, hogy hát lelkész leszek, és majd lesz egy fehér emeszel, tornácos, muskátlis, ilyen klasszikus falusi parókia, lelkes emberek, azok mind járnak templomba, és hát, hogy az embernek egy ilyen sima egyenes út vezet odáig, hát nagypapa is így volt, majd én is így leszek, a szüleimen kívül a nagynéném még és a nagybátyám is lelkész lett. Tehát úgy gondoltam, hogy mindenkinek ilyen egyenes az útja odáig. És most jutottunk el idáig, 2016-ban, 26 évvel az elhívásom után, hogy végül is önálló gyülekezeti lelkész lehetek itt a Fonyód-Balaton-Fegyvesi Református Egyházközségben. Itt van velünk János is. Ugye itt most a Fonyódra költözés kapcsán merülhet fel a kérdés, meg majd a beilleszkedés a családnak nyilván az még folyamatban van, hogy hogy is kerültek Fonyódra, és hol tart most ez a bizonyos beilleszkedés? Beilleszkedés az nagyon az elején tart. 5 évig voltam Kiskunmajsán intézményi lelkész, egy nagy zsinati intézményben, egy egyesített szociális intézményrendszerben 5 telephelyet kellett látogassak. És igazság szerint én 5 év alatt nagyon megszerettem ott lenni. Nem vagyok egy alföldpárti, tehát ezt hozzáteszem. Debrecent is elég nehezen viseltem gimnazista koromban, úgymond fájt a lábom az Alföldtől. De aztán 5 év alatt én nagyon megszerettem az ott élő embereket, és nagyon kényelmes volt abból a szempontból a munkám, hogy a gyerekekhez lehetett igazítani. Tehát mielőtt János megszületett volna, Mátyás, ő most 3-os, és ugye 8-tól 4-ig dolgoztam, vagy 7-től 3-ig, ugye értem át az oldalba. Anyaként azt gondolom, hogy fontos volt az, hogy a hétvégék azok üresek voltak, a családdal lehetett tölteni. És mondhatnám, hogy egy ilyen kényelmes helyzetből, még az a június végén volt az, amikor 5 év után hátradőltem, és azt mondtam Istennek, hogy hú, ez most így jó. Rá 2 hétre kaptam egy telefont az egyik itteni gyülekezeti tagtól, hogy hát akkor úgy tűnik, hogy üres lesz a hely, és mi lenne, hogyha én ide jönnék. Már 3 évvel ezelőtt is szó volt erről, de akkor ugye Miklósi hosszú ödönkopány került ide. És én nem is bántam, mert az a 3 év az nekem még szükséges volt a tanuláshoz, az ottani dolgokhoz is, meg az emberekkel való kommunikációban, szervezésben. Leginkább persze az alázat útját kellett megtanuljam, meg azt, hogy hogyan vállaljuk azokat a dolgokat is, amik esetleg nekünk nem kényelmesek. Tehát ez a 3 év ez erről szólt. És amikor János megszületett, akkor utána csak 4 órába, 6 órába dolgoztam. Na tehát egy ilyen nagyon kényelmes helyzetből szólított el az Úristen. Igen. Milyen tervekkel érkezett Fonyódra? Lehet-e egyáltalán ilyet mondani egy gyülekezet kapcsán, hogy egy lelkésznek mondjuk tervei lennének annak formálása vagy összekovácsolása céljából? Igen, ugye említettem, hogy 26 éve készülök erre, tehát valamilyen szinten mindig is érdeklődtem azok után a dolgok után is, vagy azok után a területek után is, amiket most szorosan nem végeztem. Tehát például nem végeztem hitoktatást, de az egyházmegyei gyűléseken, vagy találkozók, lelkészgyűlések alkalmában mindig odafigyeltem a hitoktatásra, és jegyzeteltem. Vagy ilyen például a gyülekezeti adminisztráció, bár úgy élesben nem végeztem, egyszer voltam pénztáros, de azt nem kívánom vissza az erdélyi gyülekezetbe, mert meg nem tudtam lelkészi szolgálatot végezni. De hogy például egy gyülekezeti adminisztrációhoz se értek, de hogyha a barátaimmal találkoztam, azért belenéztünk a zárszámadásba, azért beszélgettünk ezekről a dolgokról, nyilvántartásokról, ilyesmikről, azért már láttam ilyet. És felkészülés volt ez abból a szempontból is, hogy egyre nagyobb lett bennem az a vágy, hogy ne egy kész struktúrába álljak bele. Ugye egy intézmény az mindig készen van, egy vezető van, beosztottak, mentálhigiénés, nővérke, konyhásnéni, stb. Mindenkinek megvan a maga helye és szerepe egy-egy intézményben. És elkezdtem igazán arra készülni, hogy mi lenne akkor, hogyha gyülekezetbe kerülnék. Mert hogy a gyülekezet az nem egy intézmény. A gyülekezet az nem egy olyan, mint mondjuk egy horgászklub, vagy egy varrószakkör, hogy na, nekem az Isten az érdeklődési területem, akkor most járjunk ilyen klubjelleggel a templomba, hanem számomra sokkal inkább egy miniatűr társadalom, amiben olyan szinten lehet élni, ahogyan az úgymond a világi, vagy a külső társadalomban nem lehet élni. Tehát vagy mi kevéssé tudjuk gyakorolni egymás között élesben, hogy milyen a megbocsátás, vagy milyen a szeretet. Tehát hiába beszélünk róla, az egyház lenne az a zárt közeg,
ahol ezeket be lehet gyakorolni sok-sok hibával, bocsánatkéréssel, sok-sok imádsággal, Istennel való kapcsolattal, elmélyülni egy kicsit a szentségben is, és elmélyülni egy kicsit az egymással való konfliktus megoldásokban, vagy olyan utaknak a keresésében, amikre akkor tudunk bátrak lenni, hogyha biztonságban érezzük magunkat. És azt gondolom, hogy ennek elsőleges helye lenne itt az egyházban. És így készültem egy kicsit a gyülekezeti szolgálatra, hogy azért vannak terveim. Meg lehet-e azt fogalmazni, hogy önnek konkrétan mit jelent ez a szolgálat? A gyülekezeti lelkészi szolgálat itt most a Fonyód Balaton Fenyvesi Református Misszió Egyházközségben? Jó. Hát elsőlegesen számomra ez egy kihívás, a másik pedig építkezés. Nem egyedül jöttem ide, most nem a családomra gondolok elsősorban, hanem hogy itt már van egy gyülekezet, itt vannak lelkes emberek, vannak olyanok, akik Istennek akarnak szolgálni, vannak olyanok, akik nyitottak a többiek felé, és olyanok, akik hajlandóak másokkal együtt dolgozni. Én szeretnék ennek a motorja lenni, ennek a segítője lenni, ennek úgy egy kicsit alá dolgozni, vagy lelkesedést adni. És ez talán a konkrét szolgálatomnak a lényege, amivel ide jöttem. Fonyódon ez a protestáns templom egy elég patinás épület. Az elmúlt években többször is a gyülekezet összefogásának, vagy a gyülekezetek összefogásának köszönhetően megújult, felújították. Lehetséges-e, hogy ezzel kapcsolatban lesznek még majd kialakított célok itt a templom környezetét tekintve? Vannak előzetes terveink, de ezekre most nem tudok nyilatkozni, mert nagyon-nagyon képlékeny, hogy most lesz-e egy gyülekezeti ház, vagy lesz-e az evangélikus egyházzal közös együttműködésünk, ezek még nem kiforró dolgok. Az minden esetre nekik is, és nekünk is nagy igényünk, hogy legyen egy olyan hely, ahol például a mosdókat lehessen használni, és legyen egy olyan hely, ahol például a gyerekeknek gyerekisten tiszteletet tudunk tartani, vagy ahol egy közös szeretet vendégséget megrendezünk, és akkor nem egy ilyen kötött templomi keretek között, hanem ahol mondjuk esetleg elmozdítom a székeket, vagy van egy színpadi jelenet, vagy bármi, tehát ami már így a közösségi életnek a többi dolgairól is szól. A gyülekezetek között Fonyódon egy fontos együttműködés az ökumenikus kulturális estek, amelyek az evangélikusok által kezdődtek Fonyódon, de benne vannak a református gyülekezet tagjai, és természetesen a katolikus gyülekezet tagjai is. Ez a kezdeményezés ön szerint mit jelent, miért fontos? A kultúra mindenképpen fontos. Én mondjuk Kiskumásán elszoktam egy kicsit ettől, az biztos. Nagyon kevesen olvastak ott könyveket, vagy nagyon kevés emberrel lehetett ezekről beszélni. Ugye az elmúlt héten már két ilyen nagyon kulturális eseményen is részt vettem. Az egyik, hogy elindult ez a sorozat. Lőce István volt itt a Soproni Szívkórháznak a mentálhigiénése, evangélikus lelkész, és egy nagyon jó előadást tartott a szenvedésről. Ami aztán érdekes volt, mert ahogy beszélgettem a résztvevőkkel, ugye a szenvedésre mindenkinek más képe volt, én meg nagyon bólogattam, hogy miért van abba igaza, hogy a szenvedése igazán nincs válasz, vagy a szenvedés az maga egy út. Nekem nagyon tetszett az előadás, és örültem annak is, hogy a többi felekezetből is ott voltak. Végülis ő volt az, aki aztán beszélt az úgynevezett ökumenéről, tehát a keresztjének egységéről, a keresztjének közti együttműködésről, és abban is egyetértettem vele, amit mondott, és azt gondolom, hogy ez vonatkozik Fonyódra is, vagy itt az egész környéknek a keresztjén felekezetteivel való együttműködésre, hogy nincs időnk egymást marni. Tehát, hogy ez a mai világ, ez egyáltalán nem arról szól, hogy akkor én most feketébe öltözök, palástot veszek föl, te miért, hánykor tartoz Isten tiszteletet, milyen liturgiát használsz, stb. Hanem ez arról szól, hogy meg tudjuk-e Jézus Krisztust élni egymás között is. Kiskumásán én ezt nagyon élesben tudtam gyakorolni, mert ott 98%-a katolikus volt. És ami igazán értékes, azt gondolom a református egyházban, vagy amit én református értéknek tartok, például a gazdaszemlélet, a hűség, a felelősségvállalás, az önálló gondolkodás, az Istennel való nagyon szoros, szinte intim kapcsolat, azt gondolom, hogy azokat tudtam ott képviselni, és minden, ami ilyen nagyon református volt, tehát hogy most azokat nem mondom. Tehát ami esetleg a református egyházban ilyen intézményesített, vagy én például nagyon paternalistának látom, tehát egy ilyen férfias vagy apás egyháznak sokszor,
azokat ugye ott nem kellett, vagy nem lehetett úgy sem képviselni, sem megélni, sem a terre fogékonyak sem voltak. És azt látom, hogy a keresztjének egysége az egyedül úgy és akkor jön létre, hogyha azt az egy közös pontot megtaláljuk, és az maga Jézus Krisztus, amiben mi egyetértünk, és onnantól fogunk elkezdeni egymásért imádkozni, a saját bűneinket belátni, ami ugye ilyen kapcsolati hibák, vagy kommunikációs hibák, amiket én most bűnöknek nevezek, és megvallani Isten előtt és egymás előtt, és utána tudunk azon elgondolkozni, hogy és amúgy mi a célunk közösen. Az egyik húgom, ő most Svájcba él, és például egy katolikus közösségnél szerzetes reformátusként. És nekik van egy nagyon szép imádságuk, amit minden nap el szoktunk mondani, vagy kiskumbanságem is minden nap elmondtunk valamelyik közösségünkbe, ahol éppen ezért imádkozik, hogy Krisztusban lehessünk egyek, hogy lássuk bűnünket, és minden reményt meghaladóan reméljünk. Hát, hogy sokszor a saját vágyainkon vagy akaratainkon felül is tudjunk remélni abba, hogy Isten ezzel a világgal jót akar, és alapvetően rajtunk keresztül fogja ezt megtenni a keresztjéneken keresztül. Ezen kevés idő alatt, amióta Fonyódon tartózkodnak, milyenek voltak az első benyomások, hogy érzi magát a család a városunkban? Ambivalensen. Nagyon nehéz volt a megérkezés, mert az a ház, most mi albérletben lakunk, és az a ház, amit kibéreltek nekünk, az, amikor megérkeztünk, azt fel is mondták a bérleti szerződést, úgyhogy van még egy hónapunk elköltözni, bárkinek bármi ötlete van, azt szívesen várjuk. Tehát a lakáskeresés az... Igen, tehát a lakáskeresés az most jelen pillanatban folyik, és dobozokból élek, amit mondjuk annyira nem szeretem. Ez volt szombaton a megérkezés, hálát adtam Istennek azért, mert minden rosszban van valami jó, hogy ez az elején történt, és nem azután, hogy mondjuk már kipakoltam volna, úgyhogy ez teljesen jó volt így. És aztán vasárnap, ahogy mentem Fenyves felé egyedül az imaterembe, benéztem az egyik barátomhoz, mert 6 éve itt szoktunk nyaralni Alsó-Béltepen, látom ott az autó, megfordultam, összeszedtem, elmentünk együtt a templomba, utána egy másik barátomék idejöttek, van egy nagyon jó ikafalvi Farkas Dávid, az egyik legjobb barátom, és akkor ők családostul itt voltak a Fonyódi templomba, utána együtt elmentünk, ebédeltünk náluk. Tehát, hogy ez meg a másik, hogy otthon érzem magamat, vagy hogy nagyon jó találkozni azokkal, akikkel igazán én nagyon régen találkoztam, mert hogy a világ másik végén laktunk. Gyerekek 18 fokos Balatonba is szívesen úsznak, tehát ők már kétszer-háromszor megmerítkeztek az elmúlt héten, amikor még sütött a nap. Hát mondom, ilyen ambivalens, hogy vannak nehézségek. Például ma Fenyvesen tartottam hittanórát, és a második hittancsoportot el akartam vinni az imaházba, és lemerült az akkumulátor. Tehát egész délt azon dolgozott a Laci bácsi, a fenyvesi iskolagondnak, hogy beindítsa az autómat. Tehát, de ugye ebbe is megvan az az öröm, hogy ott vannak a segítőkész emberek, és ott van mindenki, aki egy nehézségbe mellé áll az embernek. Úgyhogy ez pedig a jó oldala. Sok boldogságot kívánunk itt Fonyódon, és jó szolgálatot, és az interjút pedig köszönjük szépen. Köszönöm szépen. A nézőknek köszönjük szépen a figyelmet, a viszontlátásra. Szeptember 30-án pénteken a múzeumban nyílt kiállítás a Berzsenyi Dániel Irodalmi és Művészeti Társasággal közös szervezésben. A Zenevilág napja alkalmából létrejött rendkívüli tárlatot megnyitotta a Berzsenyi Társaság vizuális művészeti alelnöke Vén Zoltán és Cigány György irodalmi alelnök. Köszöntőt mondott Hidvégi József polgármester. A megnyitón Péter Di Gabriella fuvolán, Takácsné Baja Erika zongorán és Bella Zoltán klarinéton szolgáltatták a zenei kíséretet. Külön köszöntöm a Berzsenyi Dániel Irodalmi és Művészeti Társaságot,
Cigány Györgyöt, a Társadalom Társaság irodalmi alelnökét. És a kiállító művészeket, Vén Zoltán, a Társaság művészeti alelnökét. Török Tivadart és Gál Tibor Tébolt. Köszöntöm városunk polgármesterét, Hidvég Józsefet. Ma van a zene világnapja, és ezért meghívtuk Cigány Györgyöt is ide, és én, mind a Berzsenytárság művészeti alelnöke, és Cigány György, mind a Berzsenytárság zeneművészeti alelnöke, hát úgy határoztunk, hogy ketten a zene világnapja alkalmából valami kis játékot csinálunk, de hogy hát ez ne legyen egy kiállítással, ugye én képzőművész vagyok, tehát én egy kiállítással összekötöttem, de akkor már egy karikatúra kiállítást csináltunk a zenéről, és ugye ez lett aztán a humor a zenébe, zene a humorba. Tehát így éppen ezért aztán remek számok hangzanak el. És hát Fonyód megérdemel egy ilyen emlékezést, vagy egy ilyen ünnepet, hiszen Huszka Jenő operettista, aztán operett zeneszerző, ugye Kacsó Pongrácz itt volt, és Peter Lajos a lengyeltóti főszolgabíró, aki ezeknek jó barátja is volt, és itt volt a Béla telepen, sőt Ádám Jenő. Ádám Jenő, aki Petétől megvette ezt a villát, az volt az aranyos, hogy szegény ő elhatározta, hogy a fuvola ötösét azt itt fejezi be, de akkoriban volt, hogy itt a villák azok mind ilyen üdülők, gyárak, üzemek, különböző cégek birtokában voltak, úgyhogy itt a szakszervezeti üdülés folyt, úgyhogy egész nap szólt a Csini baba, meg minden. Szegény Ádám Jenő felmenekült Pestre, a csődre be, de itt nem tudta befejezni. Eladta, így adta el aztán a villáját. A Berzsenyi Társaság 1904-ben alakult. Megalakulása után röviddel már olyan neveket olvashattunk a Kaposváron szereplő művészek között, mint Adié, Rejnicé, Meggyesié. 1993-tól a Berzsenyi Társaság a Somogy folyóirat kiadója. A társaság feladatának tekinti a Kárpát-medence irodalmi, képzőművészeti, tudományos életének és művelőinek, képviselőinek támogatását, rendezvényein való bemutatását, szerepeltetését, a magyar nyelv és kultúra ápolását. Most új vezetőség van, tehát a Szakágy és a György és a Bába Iván szerkeszti a lapot. Hát ezt úgy tudjuk megjelentetni, hogy hát egy évben négyet. Nagyon örülnénk, ha előfizetnének minél többen, hogy a lapot, de fontosak az ilyen lapok, mert hát igaz, hogy az értelmiségnek szólnak, de hát nem baj, ha az értelmiség olvas. A megnyitón remek zenei válogatásokat hallhattak az érdeklődők. Többek közt Szosztakovics tréfás keringőjét, Debussy kis négerét, Weiner Leó rókatáncát, Gershwint, Paganinit, Joplint remek előadóktól. Cigány Györgyöt 85. születésnapja alkalmából köszöntötte barátja Vén Zoltán. Hallhattunk tőlük humoros anekdótákat a zenészekről, vidám zenéről. A karikatúrákon keresztül bemutatva vicces életeseményeket, helyzeteket. A kiállítás megtekinthető 2016. október 19-ig a múzeumban.